Mesélj nekem, apu, mi az, hogy becsület? Hogyha az van nekem, jár érte tisztelet? Milyen lesz, apu, az igaz szerelem? És ha majd elmúlik, akkor az fáj nekem? Vannak-e, apu, ma is istenek? Hisz nekem még bennük, most is az emberek? Van-e tényleg élet a halál után? És ha ezt kérdezem, miért nézzel bután? És ha majd felnövök, nekem is lesz sorsom, mert most a tanulás az a legfőbb gondom. Miért lesznek rosszak, apu, az emberek? Hogy lehet, hogy vannak éhező gyerekek? Ha a munkádért mindig megkapod a béred, a hónap végén akkor miért nincsen pénzed? Ha rám nézel, látom, fátyros a szemed. Hogyha én nem lennék, könnyebb volna neked? Hogyha öreg leszek, nekem is lesz szagom? És az unokákat én is elronthatom? A szomszéd néniből mikorra lesz banya? Hogy lesz egy országból mocskos zsiványtanya? Sok mindent nem tudok, de egyet elhiheted. Megmutattad nekem, milyen a szeretet. Ne búsulj, apa, nem számít a pénzed. Mert jó, hogy velem vagy, én így szeretlek téged.